Ugye ezek a gyerekek ugye 4 évvel ezelőtt még kisgyerekek voltak, ma pedig itt vannak ebben a Margit szigeti előadásban. Ez nekik nagy iskola most, hogy egy ilyen előadásba bekerülni, és akkor együtt lenni az idősebbekkel. Három évvel ezelőtt beiratkoztam ide alapfokú képzésre. Éreztem, hogy hasznos és folyamatosan edzésben voltam. A mesterem, a Sárközi Gyula azt mondta, hogy lát bennem fantáziát. Talán ez is az oka annak, hogy most tudtam lehetőséget kapni abban, hogy szerepeljek a Macskák című darabban, itt a Margit szigeti szabadtéri színpadon. Ezek a gyerekek, meg ezek a felnőttek, akik már táncolnak a Macskákban, ezeket az életre nevelték. Ezek nem a levegőben járnak, ezek nem lilaködöket gondolnak a szakmáról, hanem pontosan tudják, hogy nagyon-nagyon kemény munka van mögötte, és bármilyen színpadon megállják a helyüket. Tehát nem csak musical színpadon, hanem ugyanúgy tudnak népi táncolni, modern balettet. Tehát olyan sokoldalú embereket képeznek ki ebben az iskolában, akik tényleg nem fognak éhen halni. Nagyon-nagyon jó volt előtt dolgozni.